A tömény sötétség ellenére a sötét égbolton ragyognak ilyenkor legszebben a csillagok, és bennünket is az egyetlen fényes csillag, a betlehemi éjszaka csillaga hozott ma ide. Advent időszakát éljük, amely a várakozás ideje. Ebben az időszakban a csillagtalan esték szürkeségét megtörik a világító színes naponta gyarapodó gyertyák lángjai, amely üzenetet, reményt, szeretetet hordoznak, és a szívünket közelebb hozza egymáshoz. A várakozás idejét a megfontoltság, a türelem, a józanság kell, hogy vezérelje. Kívánom, hogy így legyen. A Berettyóparti Nyugdíjasok Egyesületének vezetősége és tagsága karácsonyi évzárót tartott a művelődési házban. A rendezvényen Pikó Gyuláné, az egyesület elnöke köszöntötte az eseményre érkezőket. Karácsonyi gondolatait Muraközi István polgármester is megosztotta a résztvevőkkel, kiemelve a közösség fontosságát. Advent van, és advent harmadik hetében vagyunk már, a remény és a hit gyertyája már ég. Közeledünk ahhoz a naphoz, amely, ahogy szoktuk mondani, a legszentebb ünnepünknek a alkalma, amikor is a megváltó megszületik. És hát bizony, még most egyre rövidülnek a nappalok, egyre nagyobb a sötétség, de a advent maga várakozásnak az időszaka, az mégiscsak arról szól, hogy az ember felkészül erre a nagyon fontos eseményre, hogy a Jóisten gyermekének, a teremtő megváltónak a megszületésével mi magunk is megújuljunk minden évben. Az ünnep hangulatát a műsorok varázsolták a színházterembe. A programok sorában óvodások szavalatai és énekei, valamint általános iskolások műsora is helyet kapott. Azt mondják, hogy nyalka vagyok, csudacsinos veslegény, szélebillátyúkos fazék, van a fejem tetén. Hogyha néha meglátogat néhány kedves jó barát, nem csak itosz, hanem fagyit, hógombócot és hódarát. Hányat kell még aludnom karácsonyt várva, várom az ünnepet két karom kitárva. Tudom, hogy csoda készül, s én már nagyon várom, együtt lehet végre az egész családom. Lesz benne ölelés, szívből jövő kedves, ettől lesz nagyinak, vidám szeme nedves. Felolvasztom szíved, mosolyom rád öntöm, látod mennyi mindent tud adni egy pöttöm. Minden dalom tiszta szívből, szeretetről szólna. Fényt vinnék az otthonodba, de gyönyörű volna. Veled együtt díszíteném fel karácsonyfádat, versenyből, rímjeimből a szeretet árad. Gyertyafényben minden soron fényesen ragyogna, szavaimtól tiszta szívet fénnyel gazdagodna. Gliding in a one-horse sleigh.